úgy tűnik, hogy a dinoszauruszok visszatértek kísérteni a Földet. Majdnem mindenütt találkozunk velük. Milyen furcsa és csodálatra méltó lények voltak. Mindenféle fajtájúak, óriások és törpék. Gyermekeink szinte rögtön megismerkednek velük, ahogy elkezdik az iskolát. A kalandvágytól fűtött emberek szinte majdnem mindent megtennének azért, hogy egy igazi, élő dinoszauruszra bukkanjanak valahol a világon. A kutatók többsége viszont azt mondaná, hogy ez teljesen lehetetlen. Az evolúció hívei már régóta azt állítják, hogy a dinoszauruszok már 70 millió éve kihaltak. Az ember viszont mintegy 4 millió éve jelent meg a Földön. Így tehát senki emberfia soha nem láthatott egyetlen élő dinoszauruszt sem. Ennek ellenére jó néhány izgalmas új felfedezés arra utal, hogy az ember és a dinoszauruszok együtt éltek a nem is olyan távoli múltban. Úgy tűnik, hogy korunk emberének teljesen meg kell változtatnia az elképzelését arról, hogy a dinoszauruszok létezése hogyan kapcsolódik az emberi történelemhez. Több ezer éven át az őskori és ókori népek lerajzolták a körülöttük élő és az általuk vadászott állatokat. Ezek közé tartozik a mammut és a gyapjas orrszarvú. A Mississippi nagy kanyonjában például olyan sziklarajzok találhatók, amelyek jóval az európai embernek ottani megjelenése előtt készültek. Egyes tudósok véleménye szerint az egyik ilyen rajz egy dinoszaurusznak a durva ábrázolása. Bár az időjárás erősen megviselte a rajzot, mégis kivehető a jellegzetes, felegyenesedő testtartás, a hosszú nyak és a hosszú farok. Azt talán vitatható, hogy dinoszauruszt ábrázol-e vagy sem. Azt viszont tudjuk, hogy az ókori népek elbeszélései szerint szerte a világon léteztek óriási méretű hüllők, amelyek meglepően a dinoszauruszokra emlékeztetnek bennünket. A kérdés az, hogy ezek a régi legendák valóban létező élőlényekről szólnak-e vagy sem. Közülük ugyanis sok valóságos események beszámolójának hangzik. Az ókori sumér mitológiában van egy néhány történet, amely az időszámításunk előtti 3. évezredre nyúlik vissza. Az egyik legjobban fennmaradt elbeszélés Gilgamesről szól, aki elhatározta, hogy hírnevet szerez magának azzal, hogy elutazik egy messze földre és cédrusfákat szerez városának. 50 vállalkozó kedvű társával el is jutott arra a bizonyos helyre, és felfedezett egy hatalmas sárkányt, mely sást és fákat nyelt el. Félelmetes látványt keltett szörnyű fogaival. Gilgames megölte a sárkányt, fejéből pedig trófeát készített. Még a Biblia is beszámol ilyenféle állatokról. Nem sokak figyelmét kelti fel, de Jób könyvének a 40. részében egy dinoszaurusz pontos leírását találjuk. Nézd csak Behemótot, melyet én teremtettem, amiként téged is. Fűvel él, mint az ökör. Nézd, milyen erős a dereka, milyen kemények testén az izmok. Kiegyenesíti farkát, mint valami cédrust. Csontjai, mint az ércrudak. Lótuszfák alatt heverész, a nádak és mocsarak búvó helyein. Ez csak egy része e hatalmas élőlény leírásának. Néhányan azt állítják, hogy vízilóról vagy elefántról van szó. Azoknak viszont nincs cédrus méretű farkuk. Behemót e leírás szerint a legnagyobb, leghatalmasabb állat a Földön, amely azért teremtetett, hogy Isten félelemre méltó ereje megnyilvánuljon benne. Egy Babilonról szóló ősrégi forrás határozottan beszámol
egy élő sárkányról. A feljegyzés így szól. Ugyanazon a helyen volt egy hatalmas sárkány, amelyet a babiloniaiak imádtak. A király pedig így szólt Dánielhez. Te szintén azt mondod, hogy ez is részből készült? Íme, él, eszik és iszik. Nem mondhatod, hogy nem élő Isten. Ezért borulj le és imádd. Ősi indiai történetek gyakran említenek dinoszauruszféle állatokat. Amikor a híres hódító, Nagy Sándor megtámadott egy néhány indiai várost, számos hatalmas méretű hüllőre talált, amelyeket az indiaiak pallangokban tartottak és imádtak. A helybeliek arra kérték, hogy ne ártson az állatoknak. Ő bele is egyezett. Amikor serege elvonult az egyik ilyen ballang előtt, az óriás hüllő meghallotta a zajt és kidugta a fejét. Olyan hangosan sziszegett és olyan dühvel fújtatott, hogy mindenki megrémült. Több mint 30 méter hosszúságúra becsülték az állatot. Kínában a sárkány nemzeti szimbólum. A legrégibb művészeti ábrázolásokon megjelenő sárkányok meglehetősen hasonlítanak közismert dinoszaurusz fajtákra. A régi kínai könyvek szerint az ember felhasználta a sárkányvért, a zsírját, agyvelejét és a nyálát gyógyszerkészítésre. Ma már közismert az a tény, hogy néhány dinoszaurusz tojásokkal szaporodott. A kínaiak szerint is a sárkányok tojásokat raktak le. Egy nagyméretű, de könnyű, belül üres tojást meg is találtak a Jangcse folyóban. Majd még egyet, amely viszont nehéz volt, és amikor megrázták, olyan hangot adott, mintha vízzel lett volna tele. Egyes források szerint egy kínai család sárkányokat tenyésztett, amelyeket a császári hintók húzására használtak. Évszázadokon keresztül edények, hímzések és faragások díszítésénél több szarval és kunkorral jelenítették meg a sárkányokat a kínaiak. Mint más népek, ők is annyira erősen hittek a sárkányok létezésében, hogy hajóikat is a tengeri sárkányokhoz hasonlóvá építették. Skandináviában legalább annyi történet keringett a köztudatban a sárkányokról, mint bárhol másfelé a világon. Egy ilyen legenda egy olyan sárkányról szól, amelynek ökörhöz hasonló nagy teste, két hosszú, a békájéhoz hasonló hátsó lába és rövid melső lába volt. Egész testét pikkelyek borították. Óriási állkapcsa volt, és úgy ugrált, mint egy béka. Ez a leírás meglepően emlékeztet több jól ismert dinoszauruszra. Paleontológusok szerint ezek akár ugrálni is képesek voltak erős hátsó lábukkal. Sok híres hős ölt meg sárkányt a mondák szerint. Beowulf végzett egy a tenger közelében élő sárkánnyal a történet szerint. Szent György szintén megölt egy barlangban élő sárkányt. Bár a középkori és a reneszánsz művészek gyakran fantáziadúsan ábrázolták ezeket az állatokat, a sárkányok gyakran mégis meglehetősen hasonlítanak a dinoszauruszok korunkbeli rekonstrukcióihoz. Egy 10. századbeli ír szerző leír egy találkozást egy hatalmas vadállattal, amely a stegosaurusra emlékeztet bennünket. A leírás szerint ennek hátrafelé mutató acélkarmok voltak a farkán, a feje lófej alakú, hátsó lábain szintén acélkarmok. Nerluk városa Franciaországban egy sárkányülő helybeli hősről kapta a nevét. A szóban forgó vadállatnak a leírása részleteiben a triceratopsa emlékeztet, mivel hegyes, kadra emlékeztető szarva, teste pedig az ökörnél nagyobb volt, és a folyóban állt lesben. Az 1500-as években egy akkori tudományos könyv a sárkányokról, mint élő, de nagyon ritka állatokról tesz említést.
ugyanennek a kornak hírneves tudósa, Ulisses Aldrovandus pontosan leírja, hogy hogyan zajlodott le egy ilyen majdnem teljesen kihalt hüllőnek és egy baptista nevű parasztnak a találkozása. A sajnálatra méltó szörnyek annyira megfogyatkoztak számban és méretben, hogy 1572. május 13-án ez az egyszerű itáliai pásztorember Bologna közelében egy fejbekólintással megölte a szóban forgó sziszegő sárkányt. A leírás figyelemre méltó módon hasonlít a Tanistropheus nevű kisméretű dinoszauruszra. Ókori leírások szerint olyan sárkányok is léteztek, amelyek repülni tudtak. A híres görög történetíró és kutató Hérodotosz egyiptomi beszámolójában megemlített olyan repülő hüllőket, amelyek a Ramphorhynchushoz voltak hasonlóak. Pontosan leírta, hogy kígyószerű testük és a denevéréhez hasonló szárnyuk volt. Egy keskeny szurdok bejáratánál nagyon sok ilyen hüllőnek a csontját mutatták meg neki. Egy a Sioux indiánok folklóriában található történet szerint Sioux harcosok egy csapata vadászni járt, amikor kitört a vihar. Észrevettek egy hatalmas, repülő, madárszerű élőlényt, amelybe belecsapott a villám, az pedig a földre zuhant. Néhány napos keresés után megtalálták azt, ami megmaradt belőle. Nagy karmai voltak a lábán és a szárnyán. A csőre hosszú volt és hegyes. A fején volt egy hosszú csontos taraj. A szárnyak feszmérője több mint 6 méter volt. A leírás tökéletesen illik a kihalt pteranodonra. Ezek az indiánok korábban soha nem láttak ilyen madarat. Elnevezték viharmadárnak. Azóta is az indián mesék gyakori szereplője. A repülő hüllőkről Európában is találunk beszámolót, az angol szász krónikában. Tudunk egy megbízható szemtanúról is, aki Svájcban, a Pilátus csúcs közelében látott egy repülő sárkánygyíkot 1649-ben. Ha a sok sárkányokról szóló történet valóságos tényeken alapszik, akkor a róluk kapott kép valószínűleg sokfajta óriás hüllőnek az összevont képe. Miután ezek az állatok kihaltak, vagy rendkívüli ritkák lettek, a történetek elbeszélői mitológiai jellemzőket illesztettek rájuk, hogy azok még csodásabbnak és mágikusabbnak tűnjenek. A dinoszauruszok ahhoz a számos állatfajhoz tartoznak, amelyek a változó ökológiai tényezők miatt tűntek el a Földről. Csupán az utóbbi 350 év alatt közel 400 faj halt ki az állatvilágból. Az óriás aligátorok és krokodilok manapság meglehetősen kisméretűek, sőt, majdnem teljesen kihaltak. De nem is olyan régen, közel 7 méteresre is megnőttek. Ezek az állatok a dinoszauruszok legutolsó fennmaradt rokonai. Ezen kívül léteznek még nagyméretű hüllők, az úgynevezett komodói sárkányok, az indonéz szigetvilágban. Ezek is közel 7 méter hosszúságúra nőnek. Őzeket és vaddisznókat is megesznek. Amikor Marco Polo, a hírneves utazó meglátogatta Madagaszkárt 1290 körül, az őslakók szerint hatalmas méretű madarak éltek a szigeten. Tudósok egészen napjainkig az egészet csak egy mítosznak tartották. 1967-ben kiderült, hogy a történet végül is fette a valóságot. Hatalmas méretű, több mint 7 méter magas madarak csontjait és tojásait fedezték fel. Új-Zélandban még nagyobb madarak maradványaira bukkantak. A maorik pusztították ki őket annak idején a húsuk miatt. Valószínűleg ugyanúgy
az ember a felelős az utolsó fennmaradt dinoszauruszok elpusztításáért, amely az állatok húsa és az általuk képviselt veszély miatt történt. A Földet nem számíthatjuk még teljesen felfedezetnek. Az igaz, hogy majdnem tökéletesen ismerjük a földrajzát. De ha egy ország rajta van a térképen, az még nem jelenti azt, hogy ismerünk minden élőlényt, amely ott él. Tudósok még ma is évente több állatfajt fedeznek fel. Még mindig utaznak el kutatók távoli tájakra annak a reményében, hogy rejtélyes, ritkán látott állatokra találjanak. Ausztrál őslakók beszámoltak egy olyan állatról, amely a Struthiomimus nevű dinoszauruszra emlékeztet bennünket. Észak-Rodéziában egy olyan állatról jött hír, amely a Keratosaurushoz hasonló, elefántokat és orrszarvúakat támad meg. Ugyanígy kapunk tudósításokat hatalmas őserdők közelében élő emberektől, nagyméretű ismeretlen állatokról. Elég nagy figyelmet keltett fel a Loch Ness nevű mélytó Skócia felföldjén. A környékén élő emberek évszázadokon keresztül beszámoltak egy vagy több hatalmas, de félénk állatról, amely ebben a tóban úszkál. Bár néhányszor ultrahangos méréseket, illetve fényképfelvételeket készítettek róla, mégsem sikerült senkinek világosan bebizonyítani, hogy tulajdonképpen milyen lényről is van szó. A leírása nagyon hasonlít a Plesiosaurusra, amely egy vízben élő dinoszaurusz faj. Hasonló élőlényekről kaptunk hírt Kanadából, az Egyesült Államokból, Skandináviából és Oroszországból. A Biblia is beszámol egy óriási tengeri állatról, amelyet Jób látott. Leviatán a leghatalmasabb és a legádázabb tengeri élőlény. Erős állkapcsai, szörnyű fogai és kitűnő úszóképessége az óriási Kronoszauruszra emlékeztetnek. A világ minden részéből léteznek tudósítások hajókról, amelyeknek a legénysége különböző tengeri szörnyeket látott. Néhány ezek közül hatalmas angolnára emlékeztet. Mások meglehetősen hasonlítanak a különféle Plesiosaurusz fajtákra. Korai művészeti alkotások arra mutatnak, hogy az ember már régóta ismerte ezeket az élőlényeket. Sőt, nem is olyan régen, halászhajók műszerein megjelentek furcsa, hatalmas méretű, nagy mélységekben mozgó állatok sziluettjei. Egy óceánográfiai kutatóhajó fogott egy tengeri angolna lárváját, amely több mint 180 cm hosszú volt. A teljesen kifejlett állat hossza 30 és 55 méter között kellett, hogy legyen. 1977-ben egy japán halászhajó kifogott egy Plesiosaurusnak vélt tetemet. Ha el is tekintünk attól, hogy ma léteznek-e élő dinoszauruszok, vagy sem, sok érdekes bizonyítékát láttuk annak, hogy a múltban a dinoszauruszok az emberrel egyidejűleg éltek. Annak ellenére, hogy az evolúció hívei dogmatikusan tagadják ennek a lehetőségét. Ezek a felfedezések arra utalnak, hogy nagyon komoly hibák vannak az utóbbi 200 évben világszerte tanított evolúciós elméletben. Reméljük, hogy ezek a bizonyítékok további tudományos kutatásokra ösztönöznek, mivel egy teljesen új felfogásra van szükség az evolúció elmélete és a dinoszauruszok történetét illetően.